Debrecen egyik fontos, kiemelt kincse a debreceni nagyerdő. A nagyerdőnek a ügye, közügye az mindig nagyon fontos, nagyon sok megközelítése van, sok ember sokfélét lát belőle, sok mindent gondol, sok mindent szeretne. Egyetlen egy dologban úgy gondolom, hogy mindenki közösen egyetért, ez pedig a nagyerdő szeretete, fűszerezve egy kis aggodalommal. Ez a közös gondolat vezényel mindenkit, hiszen én még nem hallottam olyan szeméről, aki valamiféle szerelemben ne esett volna a debreceni nagyerdővel. Ez a sokféle gondolkodás biztos meg fog majd jelenni a előadásokban, de ezt úgy gondolom, hogy ez nagyon jó. Egy fontos dologra azért szeretném felhívni a figyelmet, hogy ez a szeretet vagy túlzott aggodalom, ha valamiféle szélsőséges túlszeretésbe átcsap, annak azért vannak következményei. Én úgy gondolom, hogy ez most már úgy látható a nagyerdőbe. Elindultak olyan folyamatok, amelyeknek nem kellene ilyen szinten tartani a debreceni nagyerdőbe. Én ezt mindig a túlszeretésnek, a jóindulatú túlszeretésnek tudom be, de ilyenkor meg kell jelenni a nagyerdő fenntartásáért felelős szervezeteknek, hogy mit és hogyan tegyünk. Az előadások, ugye egy konferenciák, azok mindig összegzést jelentenek, de remélem az is meg fog jelenni, hogy sokféle olyan ismerettel is bővülünk, ami itt kialakult az előadókban, vagy megfigyeltek, hiszen itt az előadóink között vannak olyan személyek, aki már egy lehet, hogy jó 50 éve is járja a debreceni nagyerdőt, és nagyon jól össze tudja hasonlítani, hogy akkor mi volt, és most mi van. A helyszínünk a debreceni erdészet, nagyerdei erdészeti iskolája. Én bízom abban, hogy az a célkitűzésünk, ami egy kicsit nagyon monumentálisnak tűnik, hogy minden kisiskolás, óvodás évente egyszer eljusson ide a debreceni nagyerdőbe, a nagyerdei erdeiskola foglalkozására, ami úgy gondolom, hogy szép cél, az az erdők hetével hátha segítése talál, bár ugye a környezet, amiben most élünk, nem igazán alkalmas arra, hogy ilyen nagyszabású célokat tűzünk ki, de remélem, hogy a nagyerdő hete az előadásokkal is ezt a nagyon-nagyon monumentális célt hátha segíti. Én nagyon örülnék, ha minden óvoda, iskola el tudna azt mondani, hogy egy évben egyszer jött a nagyerdei iskolába és jól érzi magát. Ez jó néhány ezer gyereket jelent. Lehet, hogy itt a oktatási vezető kolléganő most meg is rölködik ezen, de ők szeretik az ilyen kihívásokat, és nyilván mi is. Ez a csodálatos képződmény, ami nagyon-nagyon kevés városnak adatik meg, ebbe a nagyságrendbe tudomásom szerint nincs is magyar város. Ez egy olyan természeti erőforrás, amit használni kell, és úgy gondolom, hogy a debreceniek élnek is ezzel a lehetőséggel, és amit szeretnék kiemelni, a debreceni nagyerdő akármilyen igénybevétele, sport, turisztika, az mindig az egészség megőrzésnek egy nagyon fontos tárhelye. Arról nem is beszélve, hogy ez egy természetes könyvtár is. Biztos, hogy a jövő a digitalizációé, az informatikáé, de az ilyen természetes könyvtáraknak is óriási szerepe van, és aki ebbe tud olvasni, úgy gondolom, hogy sokkal teljesebb életet tud élni, és bízom benne, hogy az előadóink előadásaiban is ez a természetes könyvtárnak a múltja, jelene, jövője meg fog jelenni. Ha arra gondolok, hogy itt
milyen személyek dolgoztak, milyen elődeink voltak a debreceni nagyerdő kezelésébe, akkor azért föl kell kötnünk a gatyát. Például dr. Nagy Jenő, kiváló tanár, akinek egyrészt köszönhetjük, hogy van természetvédelmi terület Magyarországon. Ezek az elődök azért bennünket kell, hogy arra inspiráljanak, hogy mi is tegyünk felelősen, együtt gondolkodva a debreceni nagyerdőért. Én úgy gondolom, hogy az nem véletlen, hogy egy kicsit ilyen kiesebb tájon született meg az első természetvédelmi terület, az első nemzeti park. Tehát azért csak van itt olyan szellemi potenciál elődeinknél, amely kitermelte ezeket az intézményeket, ezeket a nem megye határon megálló küldetéseket. Úgyhogy még egy nagyon fontos gondolatot szeretnék önöknek elmondani. A debreceni nagyerdőnek a fönntartásában nagyon sok szervezet részt vesz. Úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ezek a szervezetek, mindenki tudja, hogy valamilyen részterületet ő lát, ural, gazdálkodik, véleményt formál róla, de csak akkor leszünk sikeresek, akár a természetvédelem, akár az erdőgazdálkodás, akár a városi turisztika, hogyha az arányokon nem változtatunk olyan képpen, hogy bármiféle sérülést okozzon a nagy erdőnek. Tehát mindegyik szakterületben úgy gondolom az a fontos, hogy találja meg azokat az arányokat, hogy minden tudjon működni. Ez a jövő nagy erdő fönntartásának az egyik záloga. És bízom benne, hogy megoldódik a nagy erdő talajvíz pótlása, hiszen én, amikor elkezdtem ezt az erdély szakmát, akkor már megjelent az a szlogen, hogy vízért kiállt a város és az erdő. Én ezt úgy gondolom, hogy most is így van. A város is, a nagy erdő is, az erdős puszták is vízért kiáltanak, és úgy gondolom, hogy a Tisza éltető ereje már a műszaki asztalokon megjelent, talán már a források is egy része rendelkezésre áll, úgyhogy a kiáltás csak eljutott a döntéshozókig, és bízom benne, hogy a nagy erdő az meg is fogja ezt hálálni. És aki majd kilátogat, az fogja ezt tapasztalni, hogy a vízért kiállt a város és az erdő, az milyen jó volt, milyen jó szlogen volt, és ez egy nagyon fontos természeti problémának a megoldására választ is adott. Úgyhogy ezen gondolatok jegyében én is tisztelettel köszöntöm Önöket.